birtokold a labdát. Tehát ne csak elrúg. Nagyon jó. Ha már mozgásban vagy, várod a labdát, nem álló helyzetből. Figyelj erre, szűken kell átvenni. Szűkebben vedd át. Bravo. Próbáld megszerezni. Jó. Köszönjük szépen, és akkor átadnánk az 1-1 kapura történő feladathoz az edző kollégáknak a Sziasztok, Pajó Laci vagyok. A feladat az 1-1 ellen, és ezt úgy hajtjuk most végre, hogy a narancs megkülönböztetős játékos a kapunak a jobb oldalán helyezkedik el, a citrom megkülönböztetőbe pedig a zöld oldalon. Szembe lesz a edzőtársam, és ő fogja begurítani a labdát. Látod, hogy a pályának a középső harmadában van egy kék terület, ott kell majd labdát megszerezni, ott történik a párharc, és amikor ezt megszerezted, és bármelyik kapura egy határozott belsős, lapos mozdulattal a labdát kapura gurítod. Érthető? Oké, köszönöm. Akkor tessék válni szépen párba. Jó. És akkor, ahogy a kolléga begurítja a labdát, akkor sprintel aztira. Így van, tessék, jó, próbáld a labdát birtokolni. Nagyszerű, gyere, hozd tovább, és guríts be a másikba. Jó, semmi gond, gyere be. Okés. A következő páros indulhat. Azt kérem, hogyha mindenki volt, utána helyet cserélünk, jó? A narancs átjön a zöld oldalára. Tessék ütközni, jó? Így. Tessék ütközni, szerezd meg a labdát. Nehezítünk annyit, hogy amelyik kaputól kiindulsz, oda kell a labdát begurítani. Ütközz vele, vezess ki szépen. Begurítod, tökéletes. Következő. Vállal ütközünk. Így van. Nagyszerű, szép volt. Guríts be szépen, így van. Majd a másikba, jó? Ütközünk, vállal, így van. Nagyon szépen a labda átvétellel megoldotta a támadás indítást. A kollégát megkérem, hogy addig nem. Tessék vállal érintkezni. Egy határozott ütközés volt. Nagyon szép. Gurítod szépen. Bravo. Nagyon szép volt a test-test ellenőrzés. Átvételre is tessék törekedni. Fedezd a labdát szépen, ez az. Nagyon szépen ment be a labda. Jó, köszönöm ezt a feladatot. A következő feladat, megkérem a narancs játékosokat, hogy tessék átmenni a kollégához. A narancs játékos fog labdával indulni, labdavezetés sok érintéssel. A zöld játékos vele szembe és a kék területen van az ütközés.
és mindenki a kiinduló pontnál lévő kapujára fogja a labdát begurítani. Így van. Ütközés legyen a kereten belül. Visszaforogsz. Így van. Tessék visszaforogni majd a labdával. Labdát tartsd meg. Ütközöl. Tartsd meg a labdát, visszaforogsz, veresd ki. És ugye bepassz. Ütközöl. Ütközz vele. Minden játékos egyszer mutatja be. Jó, ha mindenki voltak, akkor köszönjük meg egy nagy tapsal. És akkor átadom a 2-2 előnyjátékra. Köszönjük szépen! Jó, megy. Gyerekek, gyertek! Gaba! Gyertek! Abba maradhat! Hogy vegye fel a néha majd úgy nyissál is kinézni, csak szemben neki az egész is egyre jó, amikor nem pár gyakorlaton. arról volt szó, és azért mondom én, hogy ne rohanjunk el a gyakorlatokat, tanítsuk meg őket a jó. Az, hogy elrohanjuk, semmi nem fog jól össze. Tanulságos volt ebből a szempontból, figyeljetek ezzel, jó? A másik. Minden párban egy-egy, kettő-egy mentális dolog. Ott azért biztatni kell a srácokat, oda kell mögénk állni, menet közben is tessék utasításokat adni. Ne hagyd ott engedd kicselezni magad, vagy éppen figyelj a ritmusváltásra, ne hagyd egyedül őket. Egyik mindenképpen tanulság. Köszönöm szépen. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Vital László vagyok Dunajvárosból, illetve Óvár Gábor fog nekem segíteni. Gyerek a Vida, légy szíves, jó? Ő pedig Adonyból. Mi kaptuk a feladatot a 2-1, illetve a 2-2 elleni játék gyakorlását. Először kezdünk egy háromzónás játék. A védőfeladatnak az a lényege, hogy először a védő a labdással szembe lesz, utána pedig a labdással háttal lesz, és meg kell szerezni a labdát. Jó? Akkor sziasztok! Kérnék egy játék. Labi segít neked, középső zónában légy szíves, itt a sárga része határon. Jó? A többiek helyezkedjenek el úgy, hogy a fönt lévő társnál legyen ott 3 játékos. Gyertek! A cserék végig. Ide kérnék 3-at. Jó? 1, 2, 3. Jó, ide kérnék 3-at. Még 2 a 15-ös meg. Gyertek, 33-as. Gyertek ide. Így. A cserék véget, jó? És akkor a többi 3 pedig ide. Oda föl kérjék meg egyet. Menj föl. Egymás mögé, jó? Kérjem a labdát. Jó? Maradj itt kicsit. Figyelj egy picit, a középen lévő társ csak itt a bóján, a sárga bója zónán mozoghatsz oldalt, illetve előre. Bóján kívül nem léphetsz. Jó, neked ad a feladatot hát, hogy elmozogj úgy, hogy a fönt lévő társ tudjon játszani. Jó? Neked... Tessék? Igen, a citromsárga bóján területen mozoghatsz oldalt, illetve előre. Ki nem léphetsz, meg hátra. Neked át kell passzolni a labdát a túloldali társnak, jó? Oké? Mert nem fontos helyből, meg lehet nyújtani, lehet csinálni egy
rövidcselt, elhúzócselt, és könn a társat lehet figyelni, jó? Oké, na próbáljuk meg, mehet? Azaz, ne menj át, állj meg egy picit, maradj a zónán belül. Jó, a vég megfordul, és visszakörd a labdát, jó? Itt, jó, állj meg egy picit. Nagyon fontos ez, hogy az a lényeg, hogy ne hozz közel a védőhöz, mert sokkal könnyebb neki lezárni a területet. Jó? Tehát minél közelebb viszel, annál közelebb lezárja a területet. Legyen meg a mélység, tehát legyen hosszú távolság, legalább egy 3-4 méter, jó? És úgy passzol a társnak, sokkal könnyebb lesz. Próbáljuk meg? Türelmesen, azaz, járass csak. Azaz, próbálj csak elvenni. Nem itt közel, azaz. Jó lesz, igen. Türelmesen vezetgesd a labdát, így van. Igen, alakul, igen. Nem itt közel. Nem menj ki a zónából. Védő, azaz. Jó, megáll egy picit. A védőnek nagyon fontos, hogy ütemet várd meg az ütemet, jó? Tehát nagyon szögd, inkább válszélességű terpesz, nem nagy terpeszből, jó? És próbálj a labdára koncentrálni. Oké, mehet a csere. 3 menjen az oldalra. Következő 3. Jó? Mehet ugyanaz a feladat, próbáljuk meg? Mehet, igen. Vezesd a labdát, nem fontos, hogy vezesgesd, így van. Nem itt közel, így van. Jó, megint közel a védőhöz. Jó, és könnyebb le, ha kicsi életben a védő, biztos megszerzem, jó? Gyerünk, mehet. Azaz, igen. Add vissza neki, szép volt. Azaz, mehet. Ne helyből, mozogjon a labda. Vezesd a labdát, többet befele, azaz, úgy. Azaz, gyerünk türelmesen. Labdást közel, igen. Alakul. Ne szűkítsd, nem így közel, nem menj ki a sárgán kívül védő, nem menjen ki, azaz. Cserezd meg, gyerünk. Jó lesz az. Jó, csere. Hagyd a labdát, menj ki. Másik oldal, légy szíves. Következő 3-as mehet. Ugyanaz a feladat. Szép volt, igen. Tedd vissza neki. Nem itt közel, azaz. Lehet ott labdát vezetni, nem fontos egybe átpasszolni. Akkor az lenne a lényeg, állj még egy a védőnék. A védő az lenne a lényeg, itt a labda. Minél közelebb gyere hozzá ebbe a sávba, jó? Így. Leszűkítsd a távolságot, könnyebbre szeretni. Passzolja, passzod át, légy. Passzod át. Jó? És már megyek ide, és egész föl a sárgáig, jó? Minél szűkebb legyen a terület. Jó? Próbáljuk meg így, gyerünk. Úgy, már megyek föl oda, úgy. Azaz. Mindjárt nehezebb. Azaz. Szép volt, csere. Tehát menjünk ki oda. Jön az utolsó. Ugyanúgy maradjanak már 3-as, ahogy voltak ott, légy szíves fönt, jó? Az a 3-as maradjon meg a szélén, középen és másik oldal, mehet. Közelebb a sárgához, közelebb, úgy, azaz. Az szép lesz, gyere csak, gyere. Igen, jó lesz az. Közel, menj oda közel hozzá, azaz. Minden, az szép volt. Passzolt ki neki, mehet. Közel, egészen úgy. Helyezkedő mozgás, szép volt. Próbálják csinálni hozzá. Egy átlépő csap be, így van. Helyben nem fog menni. Közel menj hozzá, közel. Azaz, próbálj csak meg, nem baj az. Jó, megállunk. Jó, köszönöm szépen. Maradjon, mert ez a, nem jön be az első 3-as, létszes menjetek oda. 3-as. Ugyanaz lesz a gyakorlat. Annyi a különbség, hogy a védő már a... Hogy felpreszed? Most már úgy állsz, hogy kértem, tehát szembe avval a társal, aki fogja kapni a labdát. Jó? Itt is. Egész közel. Jó? És nyugtassuk át a labdát. Gyerünk, mehet. Csak a labda nélkül itt néz, azaz. Pontosan, igen. Meg kell fordulni, azaz. Igen, feladat. Közel. Fordulok meg. Állj meg egy, semmi gond. Nehéz, ugyebár több fejre kell koncentrálni a Szabolcsnak. Ugyebár mindig arra kell gondolni, hogy megkapja a labdát az a társ, aki vele szemben, aki meg kell fordulni. Tehát kicsit fejét is használni kell. Ezért beszéljünk át és mutassuk meg, mi a lényeg, jó? Tehát arra figyelj, amikor megkapta a labdát az a társ, aki vele szemben vagy, meg kell fordulnod, jó? Oké. Mehet, gyerünk. Úgy. És már fordulok meg. Jó, csere. Ez a 3-as kijön a következő.
Itt gyere, itt erre gyere, igen. Gyerünk. Állj meg egy picit, állj. Neked mozogni kell. Akár egy indulócsát, nyilván a társaknak kell lenni, nézd a társad hol labda, melyik lábán van, nyilván lábán van, akkor fogja passzolni, mert egyszerű volt. Te tudod, gyerünk, próbáljuk meg, gyerünk. Mutasd meg, hogy hol kéred. Állj meg egy picit. Jó, tehát nálad a labda szembe, mutasd. Jó? Gyerünk, próbáld meg. Az jó lesz, igen, a védőmozgás nagyon jó. Azaz, fordulok meg. Az jó lesz, igen, alakul. Jó a védőmozgás. Dobcsere. Kérem a labdát, köszönöm szépen. Következő hármas. Megy, gyerünk. Igen, be kell csapni, fordulok. Ez az embert, azaz. Nyilvánvaló, állj meg egy picit. Nem csak a lényeg, hogy most az embert nézzem. Ha úgy helyezkedek, hogy labda útjában, akkor el fog bennem akadni a labda. Tehát most nem azért, hogy árnyékig menjek a fönt lévő társam, próbálj a labdát úgymond megszerezni, igaz, hogy hátul, de el fogok találni. Próbáljuk meg, gyerünk. Úgy nézd meg, el is akad, haza. Jó lesz az. Helyezkedünk most. Igen. Alakul, fordulok, szép volt. Jó, cseréljön az utolsó hármas. Szép volt. Megy, gyerünk. Az a lényeg, a középen lévő társ, állj meg egy picit. Középen lévő társ, nem fordulj hátra. Csak azt a társat nézd, aki esetleg megkaphatja a labdát, jó? Gyerünk. Azaz. Úgy. Már fordulok. Kövesd le a társat, kövesd le. Úgy. Jó. Fontos az ütem és a sebesség nyilvánvaló. Hogy jó ütemben is jó sebességgel adjam a labdát, laposan megy, gyerünk. Kemény passz. Azaz, így van. Jó ütemben. Keményen, belső, azaz, úgy. Megáll. Jó, köszönöm szépen. Ez lett volna a 2-1 elleni játék első része. Kérném be az első hármast. Első hármas kép. A következő feladat pedig egy fölpassz, visszapassz után, tehát készült után a kapuba juttatni a labdát. Jó, ugyanígy, innen indul a támadás. Ugyanígy. Az első pár gyakorlatot passzív védően, jó? Tehát úgy, hogy föl kell juttatni a labdát, ha erre az oldalra juttatod föl, akkor készült közt visszateszi neked másik oldalra, és neked be kell passzolni a kapuba. Jó, annyi lesz a csere, jöjjenek ide a játékosok. 4 jön ide, 4 menj oda, vagy 5-5, igen. Jöjjünk. Úgy oda is menjünk a Bilipces, jó? Azért, mert hogyha ez a társ indítja a támadást, és készült közt visszakap, fölfog a passzon a kapuba, akkor ez helyett már bejön egy újabb. Te meg pedig kimész a másik végére, jó? Gabi, egyszer onnan megyünk, jó? Érthető a gyakorlat? Oké. Na, akkor próbáljuk meg. Aha, igen, kijött az első hiba. Jött az első hiba, gyere vissza, légy szíves. Pontos passz. Nagyon fontos, mert hiába futsz, ha nem kapod vissza a labdát pontosan. Próbáljuk meg még egyszer. Ne vidd közel, ezt kértem, gyere vissza. Az első előző gyakorlat ez volt, hogy ne vigyem közel, mert leszűkítem a távolságot. Kérem vissza. Messzeről indít, így jó? Megy, gyerünk. Mozgás fönt. Szép, és bepassz. Igen, és megyek ki, és jön be itt a társ. Megy, gyerünk. Nem jó. Hát kinek kell passzolni? A védő. Te fel a társad. Megy a középen, úgy, hogy előtt. Visszaadom. Szép, és bepasszolom be. Szép, igen. Jó, középsőt legy. Gyere be közép, légy szíves. Jó. Onnan jött a labda. Jött a labda. Ugyanúgy az előbb, csak visszakészítem neki. Visszapassz, menni kell, álljunk meg, így van. Bepassz. Bátor bepassz, keményen. Onnan jön az ember labdával. Fölraksz ott egyőre. A másik, bocsánat, Gabi, onnan jövünk. Bocsánat. Itt jön az ember labda nélkül. Maradj középen. Onnan jön labdával. A Gabi, aki hátul volt. Így van. Add neki labdát. Megy, gyerünk. Hozok neki. Pontos passz, még egyszer. Ne kapkodj. Kapuba is fontos a pontos passz. Igen. Ne vidd közel, még egyszer.
Próbáld. Fönt a társnak mozogni kell. Mondtad egy oldal, gyerünk. És visszafad. És bepasszolom. Jó, csere. Onnan jön be a társ, így van. Te maradsz középen. Kapus marad középen, térsz ide hátra. Megy, gyerünk. Visszapassz. Csak szembe. A visszapassz próbáljuk szembe lekészíteni. Ugye, hogyha ugyebár pont kapusra lőtt ki a játék, minden jön a fölpassz. Melyik lábbal készítem vissza? Melyik lábbal készítem vissza? Melyikkel? Bal lába, így van. Tehát nem jobb bal lábbal, szemben jön a labda. Onnan kérek egy játékost. Be labda nélkül. Maradsz középen. Megy, gyerünk. Te vagy a védő. Még egyszer, ne kapod el. Várd ki az ütemet. Nézd fel a társ, a labdát ne is csak a társadat, gyerünk. Ütempassz, gyerünk. Azaz, visszapassz, és passzolunk be belsővel, szép volt. Jó, maradsz középen, kapus ide hátra. Te jössz ide hátra. Mész át oda, onnan jön labda, Gabi. Onnan jön Gabi. Megy, gyerünk. Visszapassz balla, azaz, szép, és bepassz. Szép, igen. Jó, kapus kimegy, hátra jön egyel, onnan megy. Jó, még egy gyakorlat. Gyere. Szép. Gyerünk Szabolcs ide. Megy, gyerünk, mozogjunk neki. Visszapassz. Így van, és bepassz. Szép volt. Igen, megállunk, köszönöm szépen. Tehát és lényeges az ütem és a sebesség. És a visszakészítés melyik oldal, melyik lábbal. Nagyon fontos. Ha nem javítjuk a hibát, akkor rossz lábbal fogja megtanítani rossz lábbal fogja visszapasszolni, jó? És benne marad a hiba. Tehát ha innen a labda, akkor melyik lábbal honnan, akkor melyik lábbal. Nagyon fontos, jó? Köszönöm. Akkor lesz most a 2-2 elleni. Jó, kérnék szépen. A sárgák menjenek át oda, a citronsárga, narancssárga át, vagy egy ciklámem. Gyere át ide, légy szíves. Gyere át, igen. Jó. Kettőt fogjuk megcsinálni, mégpedig kétféleképpen. Lesz a mélységi, illetve a szélességi játék. Jó? Kérnék szépen 2 citronsárga, ők a védők, jó? És ők pedig a támadók. Ugye itt is, hogyha mit támadunk, akkor mi a cél? Mit támadunk? Van kapu, és mi a lényeg? Szűkítsük, vagy nyújtjuk a területet? Nyújtjuk, nagyon jó. Tehát akkor minél hátrább jövünk, így van? Minél hátrébb, így van. A két védőnek mi a feladata? Így van. És hogy kell elvenni a labdát? Így van, szűken, így van. Tehát, ha Szabolcs hozza a labdát, akkor te megtámadod a Szabolcsot, így van? Te mit csinálsz ilyenkor? Nagyon jó. Azt mondja, hogy biztosít, nagyon jó. Így van, mert? Ne passzoljuk közöttek, így van, nagyon jó, meg hogyha egy az egyből lecserező, akkor te segítesz neki, így van? Jó, akkor gyertek ide vissza még egyszer. Elméletben tudják, megnézzük a gyakorlatot. A cél, gólt rúgni, jó? Megvan a labda, nektek is gólt rúgni. Mehet. Azaz, nagyon jó volt a biztosítás. Megy, gyerünk, csináljuk. Az szép, ott fejezd be. Ne kapkodd el. Állj meg egy picit. Ha megvan a labda, amit ugyebár beszéltünk itt fönt az edzőkkel, ha megvan a labda, nem fontos egyből előre, ugye? Visszahozom, és játszom a társat. Gyerünk, mehet! Mozog el neki. Egy az egybe biztosítok, igen. Az a szép volt a védekezés. Csináld. Jó, megáll. Zöldé. Mert ilyenkor megyek, állj meg egy picit. Zöldé. Add meg a mélységet neki, hogy oda vissza tudja adni a labdát neked. És ebből tudsz játszani. Gyerünk, mehet! Így van. Ne kapod el. Hátul vezet, játsszál. Megáll, csere. Lemegy a kettő, bejött a másik kettő, zöld hozza most. Mi az a cél? Adom meg a szélességet. A szélesség mit jelent? Majdnem a vonal mellett vagyok, az oldalvonal mellett vagyok. Így van, megy, gyerünk. A szép volt. Passza, bepassz. Állj meg egy picit, semmi gond. Ilyenkor vagy gól, vagy pedig bepassz a társnak. Mehet megint a citronsárga hozza. Szép. Állj még egy picit. Nagyon jó volt. Melyik lábbal kellett volna bepasszolni? Kapuba? Bal. Hát vállaljuk el a ballábas paszt. Nyugodtan. Ha most nem mered megpróbálni, akkor meccsen eszedbe se jut. Jó? Bátran. Nem hogyha mellé megy. A szándék a lényeg. Jó? Gyere vissza. A narancssárga támad. A ciklán megy, gyerünk. Mehet a labdás felé, a másik biztosít. Fejezd be, gyerünk. Szép volt. Csere. Közben elmondom, ne adjuk el ilyen könnyű labdát, jó? Maradjon itt a narancs azon. Tehát a labdát becsüljük meg. Mehet, gyerünk.
Mi volt a hiba a zöldeknél és a citromsárgáknál? Nem volt besegítés mögé. Nem az ember támadom meg, besegítek ide mögé, jó? Ők támadnak, védők hátrébb, gyerünk, szélesség! Húsz szét! Azaz, gyerünk! Szép, majdnem, be! Szép volt a védőmunka, meg kell dicsérni a védőmunkát, mert szűken voltak, és nem ment át a labda a kettő között. Megy, gyerünk! Szép volt! Ott már fejezd be! Szép, nagyon szép volt az egyéni játék, 1-1 csere. Utolsó páros jön be, jól számolom. Bátran itt is 1-1-eket föl kell vállalni, hogy olyan van. Ha nem biztosít a védő, akkor vállalt föl az 1-1-be. Megy, gyerünk! Szép volt. Hogy passzolom be? 2-1, hogy passzolom be? Melyik lábbal? A belső, így van. A belső, próbáld meg. Gyerünk, mert védők vagy, nem kapod el. János, vissza is jó. Mélység, igen, azaz. Türelmesen. Köszönjük. Ugye, hogy helyezkedek a bedobásra? Hogy helyezkedek? Vagy közel, vagy pedig a mélységét, így van. Azaz, gyerünk. Nem kapod, nem tudsz ráfordulni, azaz. Biztosít. Szép, gyerünk, passzold be. Szép volt. Jó, megállunk. Jó, hogy kimennek a citromsárga, a narancssárga ide. Lehet látni, hogy itt kialakulnak a 2-1-1, illetve az 1-1-ek, illetve a 2-2 az előbb a racékben mutattak. Jó, az a lényeg, hogy a hibákat javítsuk ki. Szűk legyen a védekezés, lapja kivotal legyen meg a szélesség, jó? Megmutatjuk a mélységi játékot. Kérnék szépen megint 2 játékost. Honnan is 2? Te fogod hozni a labdát, innen. Tehát a mélységi játéknak a lényege, hogy nem a 2 oldalvonalnál helyezkednek el, hanem az egyik társ középen gyere hát a labdával. A másik meg föl, mintha ég lenne. Jó? A védők hogy helyezkednek ilyenkor? Hogy helyezkednek védők? Nem tudjuk, nem baj. Te meg fogod támadni a labdást. Jó? Te pedig védő, hol állsz a támadónál? Előtte, mögötte? Mögött. Jó válasz. Itt ugye és mögötte is belül ugye a kaput védem, így van? Jó, tehát igazából neked ott az a feladat, hogy megjárd a társat, ha meg tudod, ha nem, akkor pedig 1-1-be. Ha 1-1-be megy, akkor neked hova kell biztosítani? Mögé, ugye? Mondjuk megtámadja a labdát, támad meg. Gyertek, igen. Nyilván lessenek, nincs lesen, nem mehet odafut, igen. Mert gyerünk. Ne engedd olyan közel. Állj meg. Menjünk oda, ott nem, tehát a mélységnek meg. Gyere vissza, légy. A mélység azt jelenti, hogy a fönt lévő társnak tartani kell a távolságot. Hogyha leszűkíti, akkor nem lesz meg a mélységi játék. Megy, gyerünk! Gyerünk, fejezd be, gyerünk! Azaz! Sárgát hozzák a másik oldalra, próbáljuk meg, ti hozzátok sárgát? Citromsárga, bocsánat. Gyere! Ide föl, oda föl, védő. Nyújtsd meg egész, állj meg, egészen menjél föl. Ameddig tudsz, menjél föl. Ameddig tudsz. Oda fog menedben a védő, oda fog menni a védő. Így van, menjél föl. Ez a mélységi játék, gyerünk meg. És abból érsz, hogy kell. Azért ne engedd közel. Még egyszer középről. Menjél föl egészen. Gyere kicsit hátrébb védő, légy szíves egy picit. Úgy, mehet, most megy, gyerünk. PP neki, gyerünk. Türelmesen, ne kapkodd el. Hogy olyan van, ne kapkodd el. Itt a labda, állj vissza egy picit. Gyere. Ide, gyere közel hozzá. Te itt állt előtte, te itt voltál. Itt volt a társad fönt. Nem tud ide adni, akkor vidd vissza, vagy ha a társ visszalép, akkor játszd meg. Gyerünk, próbáljuk meg. Folytasd a támadást, gyerünk. Fejezd be. Jó, megállt csere. Látjuk, ha nagyon leszűkítik a területet, akkor a védőnek segítenek. Jó, cseréljük le a 2 párost. Próbáljuk meg. Tehát cél az mindig az, hogy gólt rúgjunk. Hogy kell felállni? Mélységi játéknál? Az egyik védő. Hátul, itt a labda. A előlévő társ pedig egész addig fölmegy, amíg tud. Egész a kapuig, még. Így van. Megy, gyerünk. És ha visszalép, akkor passzolom. Azaz. Próbálj meg 1-1, hadd vissza, igen, türelmesen. Állj föl, azaz. Bepassz, szép, és egyből. Szép volt a játék. Jó, csináljuk megint, ugyanúgy menjünk föl. Egyik védő megtámad, megy, gyerünk. Pontos passz, még egyszer.
Nagyon fontos az első passz. Ami nem lép vissza a társra, légy türelmes. Egész föl, nyújtsd meg. Megy, gyerünk. Kell akkor egy le, így van. Nem kötelező a mélységjáték. Helyezkedj neki. Vissza is, azaz. És passz. Gyorsabban. Most amikor csere, még egy páros. Jöjjünk. Szabolcsék jók lesznek, úgy érzem. Szabolcsék hozzák a labdát. Ez utolsó. Oda föl, Szabolcs. Csatár vagy. Mélységet játszunk, nem szélesség. Egész föl. Így van. Megy, most mozog kell. Lépnek vissza. Egyre vissza Szabolcsnak. Nincs mélység. Még egyszer. És a sárcipőm sárgózza. Szabolcs fönnmarad. Egy csatát kérek. Mélységet játszunk. Ugye a mélységi játék lényege az mindig, hogy a fönt lévő támadó egészen fölmegy a kapuig. Nincs les, nem lesz beső. Ameddig tud, föl fog jönni. Megcsinálj tőled, és abból lép vissza, hogyha kell. Jó? Megy, gyerünk. Ott a másik labda. Új labda. Megyek föl. Ha kell, egy az egybe cselezre, és akkor passzol vissza neki, jó? Mennek a páratok, egy az egy, kettő. Rupe. Azaz. Szabolcsék hozzák van utolsó gyakorlat. Jó, köszönöm szépen. Gyerekek, mi hiányzott ebből a... Nem nekünk felépített gyakorlatokból, mi hiányzott? Ott az a lépték, és a kettőn meg kell csinálni, mit kell eskálázni? Kettő egy. Hát ott van két labdával legyen. Hozzatok egy labdát, gyere ide, Szabolcs. Legyen nagyobb távolságra. Először nagyobb tetszeg, ugye? Szállázátok le, Laci. Ennek a variáció. Előtte a futát azért mögött a mélység. Jó? Lassan csináljuk meg. Passzoldás neki. Hozod erre labdát keresztbe, te meg körbe, és elég passzol. De ennek van 11 néhány éves, 11 néhány gyakorlata. Nem akarok iskálázni, mert lemegy a nap végleg. Add ide végezem. Tiéd a labda. Most menj oda föl, gyere. Ez az egyik, ennek vannak a kényszerítőtökön. Gyere, te vagy a védő. Hogy helyezkedsz? Na most a kettőt előzd meg, illetve skálázd be. Lassan hozod a labdát, te pedig belépsz neki. Igaz? De lépjél ki a védőtől. Jó? Menj vissza még egyszer. És vagy arra az oldalra lépsz ki, vagy erre az oldalra, hogy lásd a védőt. Vissza arra. Gyere, nem van, semmi baj. Úgy lépjél el, hogy ő ne tudja megvenni. Nézd, ha okos vagy, akkor még így a kezed is kötött. Jó? És úgy lépjél olyan dinamikus, hogy ellépsz, rápasszolja, és visszaadod neki. Vagy ha oda bemozdul, akkor elveszed és bepasszol. Jó? Na nézzük! De még ne. Nagyon korán kilépsz. Ne lépjél ki. Már sokat passzolni. Jó? Helyezkedheted csípőre a kezed, mintha focista. Nem egyszerű dolog, de gyerekek, csak azért szerettem volna megmutatni, hogy skálázzátok le a variációkat, utána könnyebb lesz megcsinálni neki. Volt erről szó, hogy ne lépj át lépcsőfokokat. Nem lehet. Amíg a kettőegyeket nem tudják, nem fogják tudni a kettő-kettőt sem. Arról nem beszélve, hogy ne menj tovább, mert a 3-2-t pláne nem fogják tudni. Szép folyamatosan építsétek fel ezeket. Laci, gratulálok, ön nagyszerű volt, egy-egy lépcsőfok kimaradt. Köszönjük szépen a srácoknak is. Megyünk át arra. Jó, kérnék a 3 sárgát és egy narancssárgát.
Hogy csináljuk? Szemből? Jó, akkor jövök oda be. Oké. Nem tudtam, hogy melyik oldalon lesz. Ott ebben a részben. Jó, oké. Jó, tehát kérném a gólyákhoz felállni a három sárgát. Ebben a négyzetben fognak Három gyakorolni. gólyához. Ez itt számít csak. Jó? Akkor odaadok egy labdát. Tehát csak szélességű mozgás van, azt jelenti, hogy kezdjük el 2 érintéssel vagy 3 érintéssel, és mindig üresbe kell futni, tehát a 3-1 elleni játéknak a üres területre futása lényege, tehát mindenkit kérnék, hogy ahol a labda van, mindig úgy helyezkedjünk el, hogy 2 oldalra tudjuk passzolni. Tehát azt jelenti, most nála van a labda, pont jól helyezkedünk el, de megjátszom mondjuk ezt a társát, ide passzoljunk egyet, akkor itt mozognak kell. Tehát azért csináljuk 2-3 érintéssel, hogy legyen időnk a mozgást megcsinálni. Na, legyetek szívesek csinálni. Tehát pontos átlépés, átvételek megfelelőek. Tehát itt mindig adott, hogy hova kell menni, nem kell túl sokat gondolkodni a gyereknek, de megvan, hogy mindig üresbe megy, ez biztos, hogy jó lesz előbb-utóbb. Nagyon jó, köszönjük szépen. A védőmozgás, hát mint üldözte a labdát végig, hát ebben ez nagyon fárasztó, ez nem is nagyon fog működni, inkább keresztmozgásokat kell majd végeznünk. Jó, kérném a következő, most 3 narancsos és egy citromos. A felállásunk annyira változik, hogy vonalakon helyezkedünk el. Adjuk oda a labdát. Tehát ez egy picit már nehezebb. Tehát a vonalakon kell mozogni, most azt oda légy szíves, menj velem szembe. Tehát ezt a részt most kihagyjuk, és itt vonalon mozgunk, hogy segítsük egymást. Próbáljuk meg. Tehát erősebb passzokat. Itt mindig megyünk úgy, hogy ne legyünk takarásba, az a legfontosabb, hogy ne legyünk takarásba. És jönni oda föl a gólyához, és az egész területet be kell mozogni. Ne legyek soha takarásban. Így már mindjárt más. Jó, nagyszerű volt. Egy kicsit bonyolítjuk. Maradhatunk itt, beviszünk a másik pályára egy játékos, légy szíves. Egy narancsos. Tehát most már van egy célszemélyünk, egy mélységi passz szeretnénk majd csinálni. Tehát ugyanez a játék megy, és az alapvonalunkról a kapu elől szeretnénk, addig kell játszanunk, míg egy mélységi paszt nem tudunk adni. Ez a mélységi passz egy erős passznak kell lenni, és utána a 2 szélsőnk megy tovább folytatni a játékot. Tehát a célunk, hogy egy mélységi paszt el tudjunk érni. Tehát addig válasszuk a fiatalembert, míg szabad nem lesz a folyosó, és akkor adunk, hogy mehet. És megyünk, jövünk át, és folytatjuk a játékot. Nem kell elrontani, nem kell kapkodni, nem kell egyérintő. Tehát minél szükebben mozgatjuk a bekket, annál nehezebb lesz a mélységi passz. Ha nagyobb területen mozgatjuk, akkor jó, köszönjük szépen, azt hiszem ebből elég lesz. Egy következő 3 citromos, egy narancsos, most a kapus legyen szíves oda. Még egy embert, ugyanez a felállásunk, mivel hogy labdarúgás, hát most már ők már nagyobbak, tehát ez 9-10, inkább 10-11 éves gyerekekkel fogjuk csinálni. Ugyanez a játék, alapjátékunk egy kapura lövéssel szeretnénk befejezni. Azt jelenti, hogy valamelyik szélső játékos maga elé teszi 1-2-től és befejez egy lövéssel.
egy citromos átmegy a másik oldalra, ahonnan befejeztük, mindig oda belép egy ember. Menj át a bal oldalvonalon kívül. Jó, tehát ahogy befejeztük, belép egy ember, az utolsó marad, és akkor úgy kezdjük úgy rögtön a játékot. Mehet? Amikor úgy érzem, hogy ki tudok egyedül lépni, van egy szabad terület, egy kicsit sokáig játszunk. Gyorsabban kellene, negyedik. Bátran, onnan már belép és már megy a játék, gyerünk, itt folytatjuk a játék. Nem kell utána menni többeknek. Egy kicsit gyorsabban vigyük, ez 3-4, de vigyük a labdát. Van benne labdavezetés, lövés. Kevés a labda. Még egyet csináljunk. Vidd bátran. Itt különböző feladatot adhatunk, hogy vigye vonalba, vigye be középre, úgy lőjön, tehát itt ezt lehet variálni. Jó, bekeket cseréljük le. Persze, egy bekket cseréljük le, jó? A következő ugyanúgy kapura lövéssel fogjuk befejezni, de most nincs labdavezetés, egy átvétel, a gólya környékére egy erős passz, most már mozgójátékos kell eltalálni, egy átvétel és lövés. Tehát ez egy kicsit már nehezebb, kombináltabb is, próbáljuk megcsinálni. Az úgy nem jó, nem jó. Nem hoztunk labdákat, ez a szervezés, vagy a másik oldalt vannak, én vagyok rossz helyen. Nehezebben megy, ez már egy kicsit kombináltabb. És egy átvétel és egy lövés. Még egy gólig menjünk el legalább. Hát nem erről volt szó, hanem van egy átlós passz. Jó? Egy jó gyakorlattal fejezzük be, legyünk szívesen. Nem muszáj egy érintő, mondom, hogy nem kell mindig egy érintő. És magam elé, és most a lövés. Jó, nagyszerű. Kérnék még egy narancsost és egy citromost. Most egy támadást fogunk befejezni. Gyere légy szíves. Gyere légy. Tehát itt lesz egy backünk és egy hátvédünk. Megint egy mélységi paszt kell csinálnunk. Két szélső föl zárkózik, és be fogunk fejezni egy támadást. Tehát ide, te csak most egy passzív védő vagy egyelőre, ami nem kapja meg a labdát. Védőt kérjük, hogy próbálja a labda irányt majd lefedezni, tehát be kell fejeznünk egy támadást. Fiatal úr ad majd egy mélységi passzot, a két szélső úr fölzárkózik, és utána befejezzük a támadást, jó? A védőnk nagyon aktív, tehát nem tudunk egy mélységét csinálni, és most megyünk és befejezzük, vagy egyből, vagy még tovább kombinálunk. Add a labdát, légy szíves. Jó, ez annyival tudjuk majd bonyolítani, hogy ezeket a mélységi passzokat adhatjuk oldalról, és akkor megkérhetjük a céljátékosunkat, hogy mindig a labda irányba mozogjon. Tehát a bal oldalon van a labda bal felé,
Ha jobb oldalt van, akkor jobb felé. Ezeket meg kell venni, nyugodtan meg kell venni a labdát, nem kell elkapkodni. Átveszem és folytatjuk a játékot. Lehet tovább kombinálni, nem muszáj egyszerűen befejezni. Jó. Kicsit már fáradunk, úgy néz ki. Ez most már jó. És gyerünk tovább is, egyből is, nagyszerű, jó. Köszönjük szépen, ebből átmentünk a 3-1-ből a 3-2-be, tehát behozom még egy backet. Kezdjük meg itt újra az alapokkal, tehát kérnék 3 narancsos most, 3 bójához, és egy 2 citromos lesz a hátvédünk. Jó, tehát megint megy ez az alapjáték, hogy a bójákhoz kell majd passzolni. Jó, 2 backünk van most már, 2 backünk van. Tehát 3-2 ellen. Igen. Na próbáljuk meg az elejét minden utasítás nélkül, tehát ugyanez a... Jó, most már ne üldözzük a labdát, fiúk, próbáljuk mindig váltani. Tehát aki megtámadta, ne az jöjjön át, ahol aki a labdát kapja, hanem a következő ember. Nézzük meg, valaki támadja meg a labdát, de a vonalakat passzoljuk, csak a vonalakat passzoljuk. Úgy mindig másik ember megy, és maradunk a vonalat, védjük, ne induljunk el korán. Tehát oda-vissza nem tudja adni, ha már egyszer megtámadtuk. Mert ez lesz az együttmozgásnak az alapja, hogy nem mindig a labdát üldözzük, hanem most jön, ott levédem a vonalat, ő megpróbál ideérni, hogy a következő vonalat védje le. Jó, hát itt a legfontosabb, hogy a védők mozogjanak normálisan, mert az 3-1-nél már megvolt az üres játék, üres belépések, itt ugyanúgy megmarad a 3-2. Kérnék még 2 védőjátékosunkat, és egy centert, újra egy célszemét kérnék, legyenek szívesek. Egy narancsos. Gyere te is. Gyere, légy szíves. Tehát elindítjuk ugyanúgy, most az alapvonalakat mozgunk a vonalon. Kell a céljátékosunknak megint egy mélységi passz, és utána jövünk a 2 szélen, és 3-2 ellen befejezzük a játékot. Jó, arra szeretnélek kérni, hogy labda útját próbáljátok letámadni majd. Center egy kis mozgást végezzen, ne csak álljon, próbálja meg a labdát követni. Úgy, és nem kell visszaálljon, a sárgák ott maradnak. Az a 2 sárga ott marad. Itt folytatódik a játék gólig. Jó, visszakezdjük újra. Addig nem megyünk, míg gólt nem érünk el. Mehetett volna egy fölpassz. Ha van lehetőségünk, csináljuk meg, mert nincs sok idő, meg nincs sok lehetőség egy meccs. Mi egy lehetőségünk van föl, nem muszáj egyből. Mondtam, nem kell egyből. Megtartjuk és folytatjuk. De most már mozgás. Tehát minél beljebb jössz, tehát minél közelebb jössz ide, annál nehezebb dolga lesz a társaidnak. Minél távolabb vagy a kapuhoz, annál nagyobb. Egyből befejeztük. Innen indítjuk a játékot. Most itt kezdjük a játékot. Te vagy az alapon. Itt, gyere. Mehet. De fordulj meg, légy szíves, arra nézzük. Most ő lesz a célszemély, aki ott van a kapu előtt. Ide kellene. De még egyszer állj. Ne gyere ide, mert akkor hogy fogod visszajátszani ebbe a zónába a játékot? Hát honnan kellene indítani a mozgást? De onnan vissza lehet lépni, de innen már nem lehet visszalépni, innen már csak le lehet lépni. Ti mögötte vagytok, jó? Lehet. Hát most mit csinálunk? Itt van egy labda tartás.
És most indulunk. És befejezésig, befejezésig. Hát biztosan jobb lenne meg kicsit. És bátran. Jó, elég lesz ebből. Jó, legyünk szíves, akkor 3-3 elleni játékot fogunk csinálni. Egy ember legyen szíves kaput most beállni. Tehát ez a narancsosok kapuja legyen, jó, légy szíves. Tehát kösd be a cipődet. Kösd be a cipődet. Tehát a kezdésnek 2 védőnk van, vagy 2 hátsó, és ilyen 3-szögbe állunk föl, légy szíves. Természetesen vagyunk. Jövünk ide, most föl. Jó? Tehát a védők mozgása, azt mindig megpróbáljuk belül lenni, kontrollálni, a centernek nem engedjük följátszani, a centert védjük, hogy ne forduljon le, a center próbál majd lefordulni, jó? Na 3-3 ellene, egész szélességben mehetünk, lépjünk itt picit hátrább, tehát itt a gólyák, ezeket kikapjuk gyorsan, és akkor egész pálya szélességében. Na mehetünk, gyerünk! Nem megyünk a védők össze-vissza, próbáljuk tartani a területünket. Több mozgást kérnénk a centertől majd. Tehát labda irányosan, nem sétálunk, hanem labda irányosan, nem bújunk a back mögé. Bocsánat. Beállunk a védő mögé, a center nem akar labdacentrikusan mozogni, tehát beszéltünk erről, hogy jobb oldalt van a labda, jobb felé mozog a center, bal oldalt van a labda, bal felé mozog egy kicsit. Mozgatni kell a hátvédet, ez a lényege a játéknak. De már eleve álljunk föl rendesen, legyünk szívesen. Nem kell rohanni, elkezdünk rohanni. Úgy, és most már mozgás. Tessék jönni befelé, mert ha belül van, bejebb kell lépni, nem mindig mögötte lenni. Tessék befelé mozgást még, nem csak mélység, itt oldalmozgást is. A két szélsőn keveset megy befelé, hogy a back elé kerüljön, középen föl tudja játszatni, így, mint most a centernek, és innen tudjuk folytatni. Az egy nagyon szép kényszerítővel mentünk. Igen. Gyerekek, annyit a látottakon. Tehát ezek a játékok vagy gyakorlatok, ezek megkívánnak egy bizonyos technikai felkészültséget. 1. Átvételek iránya, pontosság. 2. A passzok iránya és pontosság. Nincsenek meg azok a passzok, amelyekkel mélységi játékot lehetnek. Emlékeztek az elméletre, hogy lapos, kemény passzok. Itt mentek, magasan, vagy ahogy éppen sikerül. Nyilván, hogy nem lehet így megcsinálni. Azon kívül a 3-1-nek is vannak bizonyos követelmények. A
A három embernek úgy kell mozognia, hogy a vonal mellett mélységben is, ha azt a társat, aki arra az oldalon közel jött, nekem távol kell mozogni. És ha engem játszanak meg, engem kell közel jönni a labdáshoz, és a társnak kell föltolódnia. Aztán, hogy így fogja a harmadik megjátszani, azt majd ő elkezd. De ezek nélkül, a mozgások nélkül nem fog sikerülni. Nyilván nem sikerül a 3-2, mert az meg másokkal lehet. Köszönjük szépen! Most oda megyünk át, ha ezzel vagy most. Van kint? Állj meg, állj meg. Azaz, úgyis jó. Vagy odaindulok, vagy mégis viszont. Gyerünk. Azaz, türelmesen. Csinálj, ne engedd ki. Azaz. Itt a másik. Itt van, gyerünk. Citromsárgáé. Adj egy labdát. Ott megy, gyerünk, ott a sárga. Add meg a mélységet, sárga. Gyerünk, találkozz vele. Vissza is jó, azaz. Közel. Nagyon jó. És most tartsd meg. Jó belső. Szar passz, puha passz. Gyerünk, itt a másik. Kemény belső, megpasszolom. Gyerünk. Egyezőre egyre. Jó, jöhet a következő arra. Gyerünk. Jöhet a következő. Jöhet. Hol a párról? Nagyon jó. 11-1, bocsánat, nem támad. Ballal passzolom be, csere. Jött a labda, innen a balbeszélre passzol. Nem veszem át, ha udajra védő. Jó? Oké, szép a beindulás. Gyerünk, mehet. Kint van ott. Következő arra. Sárgáé. Gyerünk. Hátrabban. Ott a mélység, gyerünk. És bepassz neki. Passzal. Közben azért mondom a kollégáknak, hogy figyeljék a pályákat. Egy-egy elleni Szétfog, azaz. 2-2-3. Na, te sem kell gyerünk, gyerünk. Játsszál. Az 1-1-ről a 2-2-re. Figyelj! Béláék jönnek az 1-1-hez, meg itt elég a 3-3. Várjál, hagyd a labdát! Ide jöttünk erre a pályára. Mentek oda át a pályára, köszönöm. Ez a 8 ember, megy át oda. Jöttek ide a kapu mögé. Oda, azaz. Gyerünk. Bolya magas. Figyelj! Figyelj, első páros. Kiválasztás készítsünk a 2-2-t. 1-1-et. Hát 2-2, megy, gyerünk. Itt a labda, Bacsi, gyerünk már. Hova adod, Bacsi? Föl se nézel. Hát kinek adod? Valami, vagy Tisztán, narancsárga ott, gyerünk. Tisztán, add neki, Gabi. Passzölt, nézzél fel, gyerünk. Menj föl. Támad meg a labdát. Meg is érdem, nem támadod meg. Támadjuk meg, gyerünk. Mehet. Passzol be ballat. Ballat. Bal belsővel. Szép volt. Na ott kell, ne küzdöl a labdát, gyerünk. Fölküzd a védekezést. Passzold be ballat. Azaz. Adjuk a labdát, ne becsüljük meg. Vissza a járat, meg a társ, ne fusson el. Vissza is jó, add a társnak, gyerünk. Kint van, állj meg. Kint van, valahol játszunk. Menj oda föl, légy. Hát ő rohangál, két ember között ennek sem. A másik oldal. Nem erőszól a játék, hogy elmondjuk pályáról. Játszok, 2-1. 3-6. Beszél, gyere, hogy jó, hogy áll. Nem, maradjunk. Hátréba, Sziklán megy, gyerünk. Nincs védekezés. Csere, lejön a két, csatárnak egynek, ott marad. Másik, akkor mi vagyunk aztán. Gondoljátok, hogy ő nem fog rarni, te meg Messi!
Jobb elsőre passzolunk, jobb A labda, gyere, gyere! Erről a pályán ide jöttök. Itt hármas lábbal kell. Citrom olyan alacsony, na! Kettő benn is marad, ez a kettő kapu mellett. Onnan jöhet Gabi. Védekezés, naptás, megtaláló másik időről. Balázs, figyelj! Figyelünk át, Péter! Egy eleve, oda kell biztos, egyébként kell biztos, de még így van. Következő! Türelmesen játszál. Vissza is jó, játsz meg, legyen nálad a labda. Állj meg, állj meg, állj meg, állj meg, állj meg. Milyen szűken vagytok nálad a labda, mi a cél? Egész eljövünk ide messze, így. Azért, kell egy sárga, citrom-sárga hozzá, jó? Láng a labda, akkor szélesség vagy mélység. Amikor visszakezded, akkor szűken vagyunk. Gyerünk mellé. Azaz, jól lesz az. Nem baj, az jól lesz, gyere csak. Nyugalakra van, akkor meg kell támadni. Következő. Bence! Kemény visszapad. Labdás, támadom, ugye? Labdás, állj meg, állj. Itt támadom a labdás. Mehet a következő. És azért kell ott legyen, segítség van. Citromsárga hozzá, gyerünk! Citromsárga! És támadom, közel vagy! Nem kell oda, játszol fel és oda. Azaz, bepasszolom. Megfutva betűben. Ahogy adták a labdát, jó felső egyben bepasszolom. És már közel. Gyorsabban. Nagyon jó, maradj labda. Mehet, mehet. Gyerünk, várom, gyerünk. Szép, gyerünk. Sziklán el, húzza szét, sziklán el, húzza szét. És mehet. Gyerünk, labdás, támadom már. Balla, bepasszolom. Megcsőre balla, szép fog, balla, gyerünk. Citrom hozhatja, gyerünk. Nem szélről megyünk, már ne jöttünk, és már elrontottuk. Becsülve, nagy esőnek labdát. Négy addig nem tud adni egyből. Már vége van. Igen, köszönjük szépen. És akkor Csongrádi felé mehetünk a másik pályára. Kérem akkor a kollégákat jöjjünk át ide. Csabi, szedjétek akkor össze. Játék, most gyerekek is figyeljenek, a 4-2 elleni játék a legalkalmasabb arra, hogy a mélységi játéknak a gyakorlását, tanulását kezdjük, illetve ez a játék az, amikor már a csapatrészeknek a gyakorlását lehet folytatni. Itt már ugye 4 játékos van, akik kérném szépen adjuk a gólyákat, felvesszük a rombusz alakzatot, a külső játékosok. Úgy lenne jó, hogyha mindegy, most már messzinek nem érdekesek, tehát a 4-2 rombusz következő feladat kapják a játékosok, a külső játékosok, illetve a labdabirtoklók 2 érintéssel, a labda szerző játékosok pedig, amikor megszerezték a labdát, megpróbálják megtartani. A külső játékosok pedig megpróbálják tőlük a lehető leggyorsabban visszaszerezni, és felállunk a pozícióba. Most ez a pozíció van, és próbáljuk meg tartani a pozíciót. Ezt lehet variálni, lehet ballon mozogva, és teljesen szabadon mozoghatnak a játékosok. Jó? Tehát próbáljuk meg úgy, hogy 2 érintővel, hogy az elsőnél próbáljuk meg egy kicsit passzívabban, és próbáljuk meg talajon tartani a labdát, és 2 érintővel. Jó? Na nézzük! Jó? Jó, megszereztük Marci a labdát, akkor próbáljuk meg megtartani. Jó? Még egyszer kérném, hogy akkor próbáljuk meg megtartani, és látom azt, hogy a 4 játékos mozog egyben. Jó, próbáljuk meg, igen, és visszaszereztük. Jó, ott van a labda, lehet folytatni. Jó, labdát
kérnék. Jó, indíts fel. Jó, azt kérném, hogy az első passzoknál figyeljünk, engedjük egy kicsit, és kicsit passzívabban, utána, és figyelünk a passzra. Tehát váltogatjuk, és akkor ezzel lehet variálni, lehet számolni. Próbáld meg megtartani, igen. Vegyük el, jó. És fölálltunk, lefoglaljuk a helyünket. Jó, hát ezt lehet variálni, nyilvánvaló fejlettségi szintől függően, hogy ezt egy érintővel játsszák, 2-vel, 3-mal, attól függ, hogy milyen a képzettségi szintje a játékosoknak. Jó, azt kérem szépen, hogy a cseréket csináljuk meg, belsőket gyorsabb. Másik két játékos cica, és feljönnek a többiek, bocsánat, feljönnek a többiek, gyorsan bemutatják ők is, felálltak pozícióban 2 cica, többiek most lejönnek. Ott falu maradhat fönt, következő gyakorlatnál. Jó, többiek most kijönnek. Mehet a 4-2. Jó, mehet. Laci. Jó. Indíts el. Jó, próbálom megtartani. Most ezt lehet variálni a két belső játékos, amennyiben nem csak az, hogy megtartja a labdát, hanem kivezetheti, vagy kapura passzolhat, hogy kihelyezünk két kaput oldalra, és abban bepasszolják, tehát lehet ezt variálgatni. Jó, szerintem ebből lehetett látni, hogy mi az elképzelés. Jó, köszönöm. Jó, köszönöm. Következőt kérném szépen. Ugye, amit említettem, hogy nagyon fontos az égjátékosnak a megjátszása. Tehát ugyanígy pozícióban vagyunk, és a lehetőség szerint, aki ugye az a támadó, aki háttal áll, az megpróbálja lekészíteni, és utána jön egy fölpassz, és abban a pillanatban van egy forgás, és két védő a másik területre átmegy, és ott ugyanúgy megy a játék, majd utána megfordítjuk, és onnét jön az égjátékosnak a megjátszása. Jó, nézzük. Tehát, kérném szépen azt, hogy pirosak jöjjenek be kívülre, pirosmezes, és a két sárga, bocsánat, két sárga bent van, és pirosmezesek jöjjenek be, legyenek szívesek. Úgy játszani, hogy 4 piros kívül, és 2 sárga. Jó, úgy álljunk fel. 4 piros és 2 sárga. Jó, pici, kérném szépen azt, hogy gyere ki most a labdát. Gyere ki, légy szíves. Megvan a 2 cica, és ezt kérném szépen. Bocsánat. Na, kérném szépen, akkor kezdjük el a játékot. Igen, volt egy nagyon szép mélységi passz. Igen, lekészítette. Igen, és megy a játék. Belálltunk, maradt. Laci, maradsz itt a vonalba. Jó, és megy. Nagyszerű volt. Igen, és jött. Igen, le kell készíteni. És azt kérném, hogy nem a szélső játékos indít, hanem a háttal álló támadó lekészíti a labdát. Jó, rendben van, köszönöm. Következőt kérném szépen. Álljunk be. Itt megy a 4-2 játék. Itt a térváltoztatásos játék. 4-2. 4 piros, 2 sárga. Kérem szépen, álljunk fel. Jó. Ott. Még egy sárgát kérnék szépen oda. Még egy sárgát kérnék oda. Jó. Megy a 4-2-elleni játék. És amikor átjátszottuk a labdát, akkor két játékos, aki védő volt, átmegy, és felállnak 4-2-be, és két játékos. Ugye meg kell határoznunk, hogy melyik legyen az a két játékos, aki felveszi azt a pozíciót. Kérem szépen azt, hogy
a jobb oldali támadó és az előrévő ég fordul, és abban a pillanatban ők védőjátékosok. Jó, tehát itt most ennél a játéknál a támadásból a átmenet a védekezésbe, és a védekezésből a támadásba. Jó, nézzük. És itt is kérném szépen két érint, jó, megállok egy pillanatra, tehát ez megkötöm, hogy mi legyen az érintésszám. Ez is nyilvánvaló, hogy a játék érettségtől függően egy érintő, két érintő terület nagyságával lehet variálni, szűkíteni, igen, és mehet át. Jó, azt kérném szépen, hogy változatlanul az a variáció legyen, hogy fölpasszoljuk egy passzal a középső játékosnak, aki lekészíti, és utána átmenjünk a másik térbe. Lekészítem, és megy át. Megyünk át. Igen, és megy a védekezés. Jó, köszönöm szépen. Következőt kérném. Álljatok fel és gyertek mögé. A következőnél egy játékot, egy mérkőzésszerű játékot fogunk bemutatni, 4-2. Azokat mondják teljesen jó. Ott is. Kérnék szépen két kapust. Jó. Azt kérném szépen, hogy négy pirosat kérnék szépen, akik kívül vannak ott a külső zónán, ahol a gólyák vannak kívül, játszanak szabadon. Szabadon, és két védőt, két pirosat kérnék, a két zöldő jönne, legyen szíves, és két pirosat kérnék szépen. Jó. És kérnék középről, mert most már játszottál, gyere te is le. A 4-2. Innét indul a játék. Innét indul a játék, és góllal, kapura lövéssel befejezve. Jó? Tehát, hogy figyeljük, hogy értsük. Hát a két játékos, akik a gólyán kívül helyezkednek el, azok csak azon a területen játszhatnak. Amennyiben labdavesztés van, elvették a zöldek a labdát, illetve kapura lövés történt a pirosaktól, abban a pillanatban a két szélső játékos, a két zölddel kiegészülve erre a kapura mi fog játszani. Jó, indítsuk el! Egy pillanatra az indításnál ott is kérnék egy kis passzivitást az első passznál. Jó, és játsszuk a mélységi paszt, szélességit folyamatosan. Jó, azt kérném szépen, hogy mi feladat, a következő feladattal, hogy a két védőjátékos próbálja meg letámadni a labdást. Jó, próbálja meg, az egyik letámadja a labdást, a másik pedig egy kicsit mellézár és biztosít. Jó, megyünk egymás mellett. Jó, és befejezzük. Jó, és utána másik oldalra két szélsőjátékos úgy forduljon, hogy utána támadó. Kérem szépen, hogy támadók vagyunk. És ebben a pillanatban nem, azt kérném szépen, hogy kísérjük vissza. A két játékos, aki belül volt és védő volt, abban a pillanatban, mint az őrült jön és megpróbálja, ugye, mert ugye akkor ők tehát megyünk át a támadásból a védekezésbe, és nem sétálgatunk és nézelődünk visszafelé. Megcsináltuk szépen a támadó részét, és visszafelé nem indultunk el. Jó, cseréljük le a játékosokat. Gyerünk, 6 játékos kérnék szépen, ugyanúgy 2 zöldet, 4 pirosat, ha így van. 2 zöld középen.
Jó, kérném szépen szélére két narancsszínűt. Többen vagyunk. Egyen többen vagyunk. Jó? El lehet indítani a játékot. El lehet indítani. Jó, de kicsit gyorsabban. Gyorsabban, a szélére nyitok. De ez a nagyon fontos, hogy a célét... Nagyszerű volt. Jó, és fordulok, és most védekezünk. Megpróbálok letámadni a labdást. Próbáld meg visszaszerezni. Egy kicsit élénken. Jó, itt arra kell figyelni, hogy a lehetőség szerint, ugye a les játékot is nézzük. Tehát lehetőleg úgy játszunk, hogy kényszerítővel tegyük elé, és legyen beinduló. Mert eleve beállunk, annak nem sok értelme van. Jó, köszönöm. Kérném szépen, azt tovább lépjük egyet. 4-3-ba álljunk el. 4 piros és 3 citrom. Jó? És játsszuk a pozíciós játékot. Jó? Jó? Álljunk belőle. Tehát belső területbe. Ugyanúgy felállunk rombusz alakba. Három játékos kérném szépen, hogy a pozíció, vagy a területben jöjjön be. Jó. A megkötése a narancsmezeseknek a megkötése az, hogy próbálják meg 2 érintővel, maximum 2 érintővel játszani. Hát látjuk, hogy már majdnem egálos létszámban vagyunk. Jó, itt megpróbáljuk letámadni a labdást. Nagyon kell figyelnünk. Olyan lehetőséget adok a narancs színű csapatnak, hogy mozogjon a vonalon. Mindenki mozogjon, hogy a játékot megkönnyítsük. Jó, nézzük. A zöld pedig próbálj meg letámadni. Nagyon lassú, alszunk. Nem kötelező a 2 érintő, elején engedjük egy kicsit passzívabban. Tovább. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Alszunk. Ez a játék, ez már nem jó. Azt hiszem, hogy egy picit álljunk meg. Ezt kérném szépen, hogy egy kicsit, mindegyik bóját tegyük ki egy kicsit. Másikat is egy kicsit tegyük ki ilyet, mert azt lehet érezni, hogy a technikai szint és lehet, hogy egy kicsit a fáradtság már, amiatt pontatlanok vagyunk. Jó, kérném szépen, egy kicsit megnyugtottuk a területet. Jó, el lehet indítani. És próbáljuk meg mozogni, mutatni. Jó. Még egyszer vissza. És akkor ezt lehet variálni. Ugye adunk feladatot ahogy adtunk feladatot a támadóknak, ugyanúgy adunk feladatokat a védőknek is. Tartsák meg a labdát, kijátszhatják egy meghatározott személynek, esetleg 2 kiskaput oda lehet tenni, tehát lehet variálni, hogy milyen feladatokat kapnak a védők. Kérném szépen, akkor gyorsan cseréljük ki azokat, akik cicák voltak. Ugye 3 narancsot, vagy a citromot cseréljük ki, 3 cicát gyorsan. Jó, ugyanezzel a feladattal mehet tovább. Igen, ez a játék már egy hatalmas koncentrációt igényel, azért
már majdnem létszámmegállós helyzet van, és ha nem figyelünk eléggé és nem koncentrálunk, akkor elég gyorsan elakad a játék. Igen, akkor egy olyan segítséget adok a narancsmezeseknek, hogy szabad érintésszám. Ne csavarodjunk rá a labdára. Igen, meg a 3 játékost is szeretném, hogyha együtt mozogna és próbálna letámadni a labdást. Próbáljuk meg. Egy labdát kérünk gyorsan. Jó, köszönöm. Kérnék szépen 3 cicát cseréljük, és kérnék szépen egy ékjátékost. Gyerünk gyorsan. Jó, következőt kérném. A feladat, még egy narancsmezest kérnék a Marci ékjátékosnak, és azt kérném, hogy álljon mögé még egy citromos mező. Jó? És annyit kérek, hogy a mélységi játék után a két szélső a narancsmezeseknél elkíséri a támadást, és jobbra-balra leforgatva kapura lő. Jó? Indítjuk a játékot. Föl, mélységi passz, és mellé megyek balról, jobbról. Nem az, nem. Azt kérném, nem. Ugyanúgy megy a passz, tehát ugyanúgy megy középre. Jó, és leforgatod. Marci leforgatja balra, jobbra. És kísérje mind a két szélső játékos. Indulhat. Tegyük fel, és kísérjük el balról, jobbról. Forgasd le! Úgy és lőd el! Nagyszerű. Jó, még egyszer. Álljunk vissza. Innét indul a játék. Jó, indítsuk a két érintős. Jó, azt kértem a védőjátékostól, nem kell elkísérni, csak leforgatja jobbra-balra és előjük. Azt kérném szépen, így nagyon gyorsan vegyük fel a bólyákat, amik belül vannak. Jó? Vegyük. Kérném szépen a 4 citrommezőt és 4 narancsot egymással álljanak föl szembe. 2 kapust kérek a kapuba. 4-4 elleni játék. Jó, itt az alapelvek, ugye, hogy 4-4 elleni játéknál. Jó, ott támadó és védő feladatok. Álljunk fel, és vegyük fel a pozíciót. 4-4. 4 narancs, és jó, legyen bal oldalon, középen. Álljunk fel. Bal oldal, közép. Jó, és ugyanúgy álljunk fel. Jó, gyere feljebb egy kicsit. Ugye nagyon fontos, nagyon lényeges, hogy elkérjük a kapustól a labdát, hogy nem rúgjuk ki, és a lehető legszélesebben próbáljuk meg a játékot kivisszük. Nyilván a területvédekezésnek az elvei szerint a zöld csapat megpróbál kicsit a kapu elé bezárni és szűkíteni a területet, hogy megpróbálja a területvédekezést. Jó, próbáljuk meg a játékot. Jó, jövünk vissza, visszállunk, jövünk vissza. Jó, felvettük a pozíciót.
Jó, megkötjük az érintésszámot, 2 érintővel megy. 2 érintővel. Nagyszerű. És? Jó. Visszáll a citromos. Jó. Visszáll. Nem kezd el a játékot. Próbáljuk meg a szélén a 1-1-et. Szélén kezdjen el a játékot, lépje vissza, engedd egy kicsit hatozza ki. Kapust is beleveted a játékba. Igen, 5. játékos, lépje vissza. Laci, az nem az. Jó, köszönöm szépen! Tamás, gyerekeket hozzátok ide egy pillanatra egy sorba, igen, gyerekek, gyertek ide egymás mellett. Kicsit közelebb, kollégák, gyertek! Hala, gyere! Elég álljatok fel egymás mellett. Kedves kollégák, ismét láthattuk, hogy nem szabad átlépni fokozatokat. Végig kell haladni egy úton, mert olyat kérünk a srácoktól, amit meg tudnak csinálni. Elő kell készíteni, passzok, átvételek, hiányosak. Attól nem aggódom, hogy a csongrádi feliek egy ideig munkanélkül lesznek a látottak alapján. Úgyhogy a srácoknak nagyon szépen köszönjük a bemutatót, az ető kollégáknak a felkészülést, pedig a részvételt, mondom, hasznos tanácsokkal lettek gazdagabbak, mert van, ahol még képzetlenebbek a srácok, de a reménytot sem szabad. Sokat kell velük foglalkozni, a másik házi feladatokat kiadni, a játék kihozza a hibát. Amik a játékban jelentkeznek hibaként, azt kell az edzéseken gyakoroltatni, és akkor összefoglalni. Még egyszer köszönöm szépen a jelenlétet, Feriéknek, minden edző kollégának köszönöm szépen a munkát. Egy tapsot a srácoknak. Kedves kollégák, akkor ezzel a mai bemutató és előadásnak vége. Amint azt említettük, a videóanyagot elkészítjük és mindenki megkapja. Nyilvánvalóan ennél a bemutatott anyagnál a Bot József könyvében sokkal részletesebben vannak ezek az anyagok kibontva, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4-es anyagok. Azt javaslom, ide mi fogunk a igazgatóságra hozni egy 20 könyvet, legalábbis, hogy majd megváltássáról nincs meg. És akkor annak alapján is még részletesebben lehet ezekkel a szakmai kérdésekkel foglalkozni. A munkához mindenkinek sok sikert kívánok, viszontlátásra a kampányától.